Szabálytalan parkolás baranya, ez az a közösségi csoport, amit egy pécsi autószerelő műhely tulajdonosa hozott létre. Ide tölthetik fel a szabálytalan autósokról készült képeket a tagok. Több parkolót elállnak, olyan helyen parkolnak le, ahol hogy busz közlekedést is akadályozza, a napokban történt egy ilyen a Szent István téren, lényegében ott ki tudja hány utas rekedt a buszon, amiért a busz nem tudott tovább haladni, az autót úgy kellett elszállítatni. Ez a kép készült erről az esetről, de a szabálytalankodók akár anyagi kárt is okozhatnak másoknak. Sok olyan káreseménnyel találkozom, ahol az ügyfeleink a parkolásból eredően szenvednek kárt, aminek az ügyintézéseit végezzük, és ugye ezek kapcsán úgy gondoltam, hogy érdemes lenne egy ilyen csoportot létrehozni. Jelenleg már több mint 1200 tagja van a csoportnak. Ez már a Pécsi Vince utca. Itt mind a két oldalon állnak autók a tiltás ellenére. Házunknak neki is mentek a házunk sarkának, úgyhogy le is tört egy kis rész a kőfalból, úgyhogy sajnos egyre tarthatatlanabb a helyzet. A csatornát is eltörték a háznál, jelenleg használhatatlan. Nagyon nehéz itt közlekedni, gyalogosan és autóval is, babakocsisokról nem is beszélve, mert ugye mind a két oldalt úgymond a járdát elfoglalják, mert arra állnak föl, hiába van kint a megállni piros tábla akkor is. Rendszeresen járunk ki a Vince utcába, a bírságolunk annak rendje és módja szerint. Mondja a közterület felügyelet vezetője, de nem csak itt vannak problémák a szabálytalanul parkolókkal. Az egész város területén vannak ilyen anomáliák, ami fokozottan szembetűnő, ugye ez a belvárosi területek, forgalomcsillapított övezetek, a közvetlen szűk belváros, Perccel utca, Munkácsi Mihály utca, Gábor utca, Tódi utca, ez mellett ugye a Szent István tér, Janus Pannonius utca, amik fokozottan ellenőrzés alatt vannak, de itt mindig vannak problémák is. Mi is találtunk rögtön szabálytalankodót, aki inkább a járdára állt fel, ahelyett, hogy az üres parkolót használta volna. Tavaly a közterületesek 4103 esetben intézkedtek az autósokkal szemben Pécsett. 30%-ukat figyelmeztették, 70%-ukat megbírságolták.